Sziasztok! Ma mit nem mond el a szeretett, vagyis hát akkor most a szeretett személy, mert ugye általában csak a személyt szoktam kérdezni, de ma úgy jött ez kell, hogy jöjjön. Szóval, hogy ma azt nézzük meg, hogy mit nem mond el a szeretett személy, mi az, amit ő magában tart, és tulajdonképpen majd a harmadik kártyánál, a ki nem mondott szerelmes érzések kártyájában megnézzük, hogy egyébként miről beszélne. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyapakliból választok 3 kártyát. Az első 2 ugye arról, hogy miről nem beszél, és a harmadik az pedig azt mutatja meg, hogy miről beszél. És ameddig ezt így félreteszem, addig elmondom nektek, hogy tegnap volt a csatorna második születésnapja, és ennek alkalmából, ha még nem hallottál róla, akkor hálám jeléül, hogy ennyien követtek és nézitek a videókat, 30%-os kedvezményt adok mindenkinek a következő 2 hétben, és a leírásban megtaláljátok a weboldalt, és ott meglátjátok azt a néhány dolgot, amire ezt föl lehet használni. Ugye idén egy kicsit visszább vettem, mert hogy más irányban tevékenykedek, de most így szeretném újra néhány, aki szeretne velem kapcsolatba kerülni, akár hosszabb távon is, hogy azoknak lehetőség legyen, úgyhogy itt a 30%-os kedvezménynek a kuponkódja a leírásban megtaláljátok, és éljetek vele. Hogyha valaki nem tud kártyával fizetni, akkor írjon rám, és akkor megbeszéljük azt, hogy hogyan lehetséges az utalás és egyebeket. No, hát akkor ennyi az, amit bevezetőként elmondtam, úgyhogy most pedig folytassuk azzal, hogy mit nem mond el ez a szeretett személy. 3 lapot kérnék szépen. Miről nem beszél ez a szeretett kedves? Mi az, amit nem mond el, pedig jó lenne, hogyha a néző tudná. Ez az első pakliból volt, a másodikból is azt kérdezzük, hogy mit nem mond el. Mi az, amiről nem beszél, pedig nagyon-nagyon jó lenne. Ez volt a második, és a harmadik pedig, ugye, mint mondtam, aki nem mondott szerelmes érzések kártyájából 3 kérek itt, és hogy ha beszélne, akkor mégis mit mondana el. Mi az, amiről ő beszélne? Mi az, amit mégis elmondana? Ez a 90 darab kártyából megnézzük azt, hogy miről beszélne. Na, meg is vagyunk. Lássuk azt, hogy az elsőből kijött a csillag, a kelyhek hetese és a botok királynője. A másodikból megérkezett az kelyhek apródja, középre a halál, és a kelyhek hatosa, és ugye a harmadikat majd a végén megnézzük. No, hát középre a halál lapja érkezett. Azt jelenti jelen esetben, hogy ő így a többi lappal körülbevéve, hogy ő egy őrült nagy átalakuláson megy keresztül, de fogalma sincsen erről szerintem. Ő csak azt látja a fizikai síkon, hogy rengeteg lehetősége van, vagy éppen azt, hogy egyáltalán nincs semmilyen lehetősége, mert ugye időnként, amikor a bőség zavarával küzdünk, akkor azt éljük meg, hogy semmi, hogy mi nem tudunk előre lépni, és nem azt látjuk, nem a lehetőségeket látjuk, hanem a korlátokat látjuk a lehetőségekben is valójában, de pontosan eltéren megy végben áll a valamiféle változás, pontosan ezen a téren történik itt változás. Ami még érdekes, az a rengeteg érzelem, ami itt megnyilvánul. Tehát, hogy így a csillaglapjával is, ugye ott is a 2 korsóból, az arany és ezüst korsóból a vizet önti, az érzelmet önti, és a kelyhek hetes, a kelyhek apródja és a kelyhek hatos is, ez mind-mind érzelmet mutat, és ő most valószínűleg egy érzelmi átalakuláson megy keresztül. Hatalmas ez az átalakulás, hatalmas erőt
kíván tőle, bárki is legyen, férfi vagy nő. Nagyon sokszor előfordul az, hogy a nők esetében is titkolják, vagy nem merik megélni az érzéseiket. A legtöbb, a leginkább mutatja ezt a fajta, hát nem problémát, hanem ez életbeli feladatot, az, akinek vízöntőjegyben van a napja, vagy a Vénusza, vagy egy csomó mindene, de hát a vízöntőhöz kapcsolódik, és nekik különösen nagyon nehéz, mert ahogy mostanában már ráébredtem arra például, hogy egy vízöntő Vénuszú ember, az nem azért rideg mondjuk, vagy nem azért nem mer kapcsolódni, mert ő nagyon független akar lenni, hanem sokkal inkább saját magától fél attól, hogy ő elveszik az érzelmeiben, és itt is valahogy ennek a rengeteg érzelemnek a jelenlétéből azt érzékelem, hogy ő tulajdonképpen szinte fuldokol az érzelmeiben, és ezen kellene neki változtatni, illetve itt a gyógyulás lapja, a csillaglapja, a remény lapja van legelől, tehát hogy ő benne van az a remény, hogy ő képes ezen úrrá lenni, és képes valahogy ezzel valamit kezdeni, és közben pedig így energiák segítségével érkezik is számára a gyógyulás. Na most például egy horoszkóp képletben a Chironnak a jegy és ász helyzete mutatja meg leginkább azt, hogy mivel van dolgunk, mi az, amit meg kell gyógyítani. Persze nem csak ez egyedül, de ez alapvetően. Van, aki olvastam már olyat, hogy azt mondják, hogy ez az ikerlángoknak egy különleges jelölője, illetve különleges helyet foglal el az ikerlángoknál. Én azt gondolom, hogy mindenki másnál is ugyanazt jelenti, ugyanúgy fontos, és például ugyanez ehhez kapcsolódik az is, hogy hogyan van a Plutóval, mint a mindent megváltoztató és átalakító halállapjának az urával. Tehát, hogy itt most én azt mondanám igazából, hogy a Chiron-Plutó ez itten kapcsolatba került egymással, és pontosan ez mutatja meg azt, hogyha érzelmileg valami hatalmas változás kell valakinek, az az életfeladata, a sors feladata ebben az életben, akkor például erről beszélhet egy képletben ez a kombináció, és őnála is most biztos, hogy egy ilyen helyzeten vagy szituáción megy keresztül. És az egésznek a pikantériáját, a nehézségét az adja, hogy itt van egy botok királynője. Ez a botok királynője, az lehet akár a néző is, de lehet akár egy másik személy is, mert ez a botok királynője hátat fordít az egésznek, őt nem érdekli már. Ő nem foglalkozik már ezzel az egésszel. Ezért mondom, hogy lehet egy másik személy az életében, akihez régen kötődött, és most úgy éli meg, mint egy olyan nehézséget, egy ilyen tüzes valakit, aki bizony nagyon, hát nem azt mondom, hogy gonosz, de ilyen nagyon uralkodó jellegű, ilyen leuraló jellegű tud lenni, akár manipulatív is, mert a botok királynője, ő negatív megközelítésből ő nagyon nem kellemes személyiség. Ő nagyon is manipulatív, és nagyon is vissza tud élni a saját képességeivel, a saját adottságaival, meg azzal, hogy milyen hatással van a másik személyre. És feltehetőleg itt a halállapjával is azt látom, hogy ő bizony lehetséges, hogy ennek a személynek ez alól az uraló energia alól kellene felszabadulnia, ez lenne a feladata most, vagy ezen megy éppen keresztül, hogy felszabaduljon,
és megélje ezt a kelyhek hatos energiáját, ami akár múltbeli érzelmeket is jelenthet, de akár például a gyermekekkel kapcsolatos érzelmeket is jelentheti, de mindenképpen azt mutatja, hogy ez egy újdonság az ő számára, és most valami olyanon megy keresztül, amit ő nem gondolt, hogy ő neki valaha ilyenben lesz része. És ennek egyetlen oka van, hogy ezzel kezdtünk a csillaglapjával, hogy bizony neki ezt égi szinten úgymond elrendelték, és vannak olyan szituációk, amikor ez alól nem tudunk kibújni, amikor ezt nem lehet változtatni, azt muszáj megélni, amit föntről elrendelnek, és amit ők csinálnak. Ezzel nem biztos, hogy mindenki egyetért, de én azt gondolom, azt látom, hogy így sok-sok helyről összeszedve az információt és a tudást, hogy az életünk konkrétan meg van tervezve, de nem egy verzióban. És például tegnap előtt volt az elengedés élő bejelentkezése, ahol egy olyan megközelítése érkezett meg ennek a dolognak, hogy az egyik ilyen reflektáló résztvevő részéről, hogy ő úgy tudja elképzelni ezt az egészet, hogy az életünk egy könyvtár, tele van mindenféle könyvekkel és azoknak minden fejezetével, és az, hogy melyik fejezetet és melyik könyv melyik fejezetét olvassuk el, az bizony ránk van bízva. A könyvtár az, ami az életünk meg van tervezve. De hogy azokból mit és hogyan fogunk kiválasztani, az már teljesen rajtunk múlik. Na, ez a különbség az a leginkább, ahogyan én látom a dolgokat, és hogy így az elolvasott fejezetek, elolvasott részek határozzák meg, hogy képesek vagyunk-e tulajdonképpen az életfeladatunkat teljesíteni, vagy annak mennyi részét tudjuk teljesíteni, mert a választásaink, a döntéseink miensége és mennyisége határozza meg. Itt például ugye, mint látjuk, hogy ő azt éli meg, hogy ez egy számára teljesen idegen és ismeretlen helyzet, és olyan mértékben a mindennapjai része ezek a mély érzelmek, hogy szinte belehal abba, ahogyan ezt megéli, de jelen esetben az is lehetséges, van akinél, hogy például olyan személy iránt érez ezzel a hatalmas érzelemmel, és olyan egyéb lehetőségei is vannak, ami kettő közül nem tud választani. És akkor azért van itt a halál, hogy neki meg kell tanulni, dönteni. Meg kell tanulni a döntéseinek a terhét cipelni. Nagyon kevesen vannak, akik ilyen módon felnőtté váltak, hogy képesek döntéseket hozni és annak viselni és minden következményét, pedig amennyire én előre látok az időben, a következő évtizedekben nagyon-nagyon nehéz élethelyzetek fognak következni. Energetikairól erről beszélek, nem a hétköznapi megéléseink, mert az ennek a függvénye, tehát hogy ezért lenne célszerű, hogy aki most ilyen helyzetben van, az most intéz el, bármennyire is nehéz ez a fejlődés, ez a változás, mert utána erre nagy szüksége lesz, hogy tudjon már dönteni. Tehát mindenki, aki úgy érzi, hogy döntésképtelen helyzetben van, akkor azt tudni kell, hogy ő neki ezzel van dolga. Ez legyen nő vagy férfi, bárki, és ez a legfontosabb, mert a következő évtizedekben a döntésképtelensége nagyon nagy nehézségeket tud hozni, illetve hogyha nem tanulja meg ezt az érzelmeket is kezelni, meg az energiát. Tehát, hogy így, amiről néha beszélek, hogy a rezgés szintünk,
az nagyon is meghatározza azt, hogy hogyan reagálunk dolgokra, illetve mennyire vagyunk mi befolyásolhatók. Például az alacsony rezgés szinten egy magas rezgésszintű, vagy magasabb rezgésszintű ember könnyen tud bennünket akár manipulálni is, mint ahogy itt is elmondtam itt a botok királynőjéről, tehát hogy ő a benne lévő tűz és szenvedéllyel tudja esetleg manipulálni ezt a személyt, és ez mindenképpen azt mutatja, hogy ő valamilyen szempontból, rezgésszinten biztos, hogy magasabb szinten van. Ezért nagyon fontos az, hogy ne mindig a szemünk, ne higgyünk mindig a szemünknek és a fülünknek, hanem az isteni vezetésnek higgyünk. Annak higgyünk, hogy emeljük a rezgésünket, és a hitünket emeljük leginkább, a kitartásunkat, a türelmünket, és azt a bizodalmat, amit a Teremtőbe vetünk, hogy azban a könyvtárba egy csomó jó dolgot is tettek nekünk, csomó jó könyvet, csomó jó fejezetet, csak rajtunk áll, és a magas rezgéseken áll, hogy melyiket találjuk meg. És a gyógyító energia itt az elején azt mutatja, hogy bizony jön a segítség, neki is, nekünk is, és bízunk abban, tehát itt most a következő évtizedekben a hitünk lesz próbára téve, és annak lenne értelme, ahogy például az egyik bejegyzésemben írt, hogy mi a magyar és a Kárpát-medence lakói a nyilas nemzethez tartozunk, és mi vagyunk az a nép, akinek az a feladata, hogy az ősi hitet, azt életben tartsa. Bármi áron. Tehát, hogy így nekünk mindig ez volt a dolgunk egész létezésünk óta, úgyhogy itt is a hitnek a fontossága jelenik meg ebben, és ennek az átalakulását éli meg ő mostanában. És akkor megnézzük azt, hogy mit mutat a 3 szöveges lap, és akkor azt látjuk itt ennél a kártyánál, hogy itt az idő, hogy megszabaduljon ettől a sötétségtől, amiben ő van. Hát biztos, hogy a halál napjával ő azt éli meg, hogy valami őskáoszban él, és ott hát nem éppen a napfény a jellemző ebben az őskáoszban. A második lap pedig azt mondja, hogy egyedül szeretné veled lenni, és szeretné, hogyha elvarázsolnátok egymást, vagy te őt tulajdonképpen. Ugye itt megszabadulna a sötétségből, és aztán veled szeretné eltölteni a dolgokat, és itt pedig azt mondja a harmadik lapon, hogy úgy csinál, úgy tesz, minthogyha nem érdekelné őt a világ többi dolga, és ezt úgy oldja meg, hogy maszkok mögé bújik, de valójában őt nagyon is érdekli, hogy mi történik vele, mi történik köztetek, de szerintem ugye itt ez nagyon is jól reflektál arra, vagy visszatükrözi azt, amit mondtam, hogy ő pillanatnyilag ebbe a átalakulási folyamatban van, és ő nem tudja, hogy mihez kezdjen ezzel, mert ehhez hatalmas bátorságra van szüksége, hogy ezt megváltoztassa, meglépje, és ezért van itt ez a bizonytalanság a harmadik lapon, bár a középsőnél ugye az jött ki, hogy ő szeretné, hogyha veled kettesben varázsolnátok valami szépet. Úgyhogy ez az, amit jelenleg erről a szeretett személynek a pillanatnyi helyzetéről megtudhatunk, illetve arról, hogy mi az, amiről ő nem beszél. És köszönöm szépen, hogy itt vagytok és megnéztétek a videót, köszönöm mindenkinek azt a lájkot és a feliratkozást is, kérlek tedd meg, hogyha még nem vagy feliratkozva, és köszönöm a kommenteket is,
és emlékeztetlek akkor benneteket arra, hogy még érvényes a születésnapi 30%-os kedvezmény, úgyhogy aki szeretne élni vele, az a leírásban megtalálja a weboldal, webshopját, ahol ezt a kuponkóddal érvényesítheti, illetve ha egyáltalán nem boldogul, akkor írhat nekem is ez ügyben. És amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!